A tulajdonrendezésről tartott előadást Táncos Barna szenátor a nemrég elfogadott törvénymódosítás kapcsán. A Hargita megyei honatja ismertette a zsebszerződések érvényesítési módját is. A gyergyószentmiklósi plébániára várták mindazokat, akiket érdekelt a nyáron elfogadott visszaszolgáltatást és telekkönyvezést érintő törvénymódosítás. Táncos Barna szenátor hangsúlyozta, gyorsabb és egyszerűbb lett az ehhez kapcsolódó eljárás. Amikor megvan a birtoklevél valakinek a nevére, és abba a dűlőbe elindul a kadaszteri bejegyzés, ami azt jelenti, hogy azt a birtoklevelet a kadaszternél egy dokumentáció alapján beazonosítják, helyére teszik azt a 30-áros, 40-áros parcellát. A szenátor továbbá hozzátette, hogy amennyiben senki nem tesz le óvást a 3 év alatt, az adott terület használó tulajdonossá válik. Táncos elmondta azt is, hogy a törvény lehetővé teszi a zsebszerződések érvényesítését is. Ez esetben az első eladó a visszaigénylő kell legyen, akinek bizonyítania kell a tulajdonjogot. Az ő nevére nyitnak telekkönyvet, s ezt követően kerülhet az új tulajdonos nevére a föld.